Műsorunkban egy újabb székelyföldi terméket láthatnak, bemutatjuk a gyergyószentmiklósi, hagyományos módon készült töltött káposztát. Töltött káposzta, töltelékes káposzta, mindegy, hogy mondjuk, mindenkinek az ünnepeket juttatja eszébe. Karácsonyi és a húsvéti ünnepek, lakodalmak, keresztelők alkalmával az ünnepi asztalra mindig kerül finom töltött káposzta. Ünnepre készülődve a háziasszonyok a szomszédasszonyok segítségével közösen készítették el a töltött káposztát. Gondosan előkészítik a káposztaleveleket, összeállították a tölteléket, gyors mozdulatokkal a káposztalevelekbe rakták és felgöngyölítették. Sok időt és munkát igényelt a töltött káposzta elkészítése, de a székelyföldi asszonyok sosem féltek a munkától. Gyergyószentmiklóson Bajkó László és felesége Enikő most már több mint 5 hónapja készíti a székelyföldi töltött káposztát. Hagyományos módon készítik, és székelyföldi alapanyagokból állítják elő. Hát egy nagyon régi gondolat született meg, vagyis nem hogy megszületett, hanem próbáltam megvalósítani ezzel a káposzta manufaktúra létesítésével. Több évvel ezelőtt, 7-8, talán 10 is van a feleségem, amikor az ünnepiről megmaradt káposztát tette el a hűtőbe, akkor úgy gondolkoztam, hogy ez biztos, hogy sok székely családnál csinálják, de idegenek talán máshol nem annyira. És akkor már tudatosan kezdtük kóstolgatni a 3-4 hónap múlva, hogy ez a fagyasztott káposzta milyen. És akkor eljuttunk odáig, hogy olyan volt, hogy egy évig is hagytunk káposztát, hogy nézzük meg, hogy mi történik vele. Na most a tapasztalatok azok általában mindig jók voltak, a káposztának semmi baja nem volt, és egy olyan 3 éve egészen komolyan kezdett foglalkoztatni a gondolat, hogy hát ezt mind ipari, vagy mind élelmiszeripari termék próbáljuk meggyártani. A receptet ugyan nem árulták el, de bemutatták a káposzta útját. Azt, ahogyan a savanyított fejes káposztából elkészülnek a szabályos, szinte egyforma töltelékek, megfőnek és végül a dobozba kerülnek. Hát ez volna a káposztaraktárunk, az egyik, amelyik itt van a üzemben. Ezek az edények 2500 literes ilyen műanyag, nagyon rezisztens kádak, amiben eltesszük az ősszel megvásárolt káposztát. Az odafigyelés a káposzta minőségére hát az maximális. Az egész káposztát, amit vásároltunk, a vásárhelyi laboratóriumban bevizsgáltattuk, hogy megfelelően tartalmaz-e növényvédőszereket, és tehát ez egy komoly kritérium volt. Azon kívül kimondottan kútvízzel tesszük el, hogy ne legyen jódos vagy idegen anyagoktól mentes legyen a víz, pont azért, hogy próbáljuk követni azokat a hagyományokat, ahogy ezelőtt több 100 évvel csinálták. Semmi nincs benne, csak a só, a víz és a káposzta. Na, tehát a raktárban itt a hőmérséklet az 12-14 fok között kell legyen, sőt, attól függ, hogy ha a káposztának milyen az állaga, akkor tudunk hidegebbet is csinálni, hogy minél tovább tartson. De 1500-1600 kg káposzta van egy ilyen edényben. Tavaly, amikor indítottunk, akkor itt ebben a raktárban 21 ilyen edény volt, tehát 30 valamennyi tonnát tettünk el. Hát most már fogyogatott azért, remélem, hogy... Szóval egyik szempontból remélem, hogy kitart, de jó lenne, ha nem tartana ki
Amit még mondani tudok róla, az, hogy ezt vecsésen gyarapítottam egy kicsit a tapasztalatot és a tudást, hogy kell eltenni ipari körülmények között, tehát ipari mennyiségben, nem körülmények között ezt a káposztát. Hát ott tanácsolták, hogy ez a látható, ezek vízágyak, tehát ezek konyhából készülnek, és amikor eltevődik a káposzta, akkor ráterítődik, hát ez mint tudom, egy kiló súly, utána meg ezen a lyukon beletöltjük a vizet, olyan 300-350 liter víz van, ami 350 kilót jelent, ugye lenyomja a káposztát maximálisan. Egy nagyon fontos dolog, hogy ne érintkezzen a káposzta a levegővel, és ez a vízágy hermetikusan elzárja. Mert egy érdekes dolog a nézőknek megosztom velük, hogy itteni tapasztalatból mondták, hogy bele kell fújni néha-néha a káposztás hordóba, mert akkor, hogy kavarodjon. Na most ezt mikor elmondtam vecsésen, akkor azt mondták, hogy ezt meg nem próbáljam, mert attól, hogy a káposzta épp kemény és jó minőségű maradjon, minden további nélkül meg kell óvni az oxigéntől. Tehát abszolút a titka az, hogy hozzá ne nyújj, csak akkor, mikor kell használjad. Tehát addig, hogy nézegessen, bolygassan, belenézzek, az nem tanácsolt. És biztos, hogy ők tudják, mert azért sokkal magasabb szinten foglalkoznak, úgymond káposzta, meg más növények eltevésével, mint nálunk is. Mi is ezt tartjuk, és pillanatnyilag nincsen baj a káposztával. Innen indul végül is a töltelékes káposztának az útja. Itt minden nap kivevődik az a mennyiség, ami szükség a főzéshez, és innen egy megfelelő inox, ilyen kerekes szekérrel áttaszítsák a szomszéd helységbe, ahol készül a káposzta. Tehát ahol megtakarítják, ahol oda készítik, kiválasztják azokat a lapikokat, a legszebbeket, szép mindent, amiből el tud készülni az a igazán formás, szép töltött káposzta. Káposztát, ahogy kivesszük, akkor bejön ebbe a helységbe, ez a káposzta előkészítő, ez az az edény, amiről beszéltem, ebbe belerakódik a megfelelő mennyiségű káposzta. Itt a hölgyek ezeken az asztalokon, itt a kagylókon megpucolják, szétszedik, külön rakják az, ami a vágottnak való, amik hibás, tehát hibás, olyan, hogy apró, hasadós, azt külön rakják, a szép lapikot, meg tepszire, amit meg lehet látni a túlsó felén, hogy kerül át. Káposzta sóságától függően van egy bizonyos idő, ameddig vontatjuk, hogy ezt mindig máshol is így készítették, ez a korától függően változik. Mondjuk azt, hogy januárban kevesebbet kell vontatni, júliusban természetesen többet. Nagyjából ennyi van a káposzta előkészítésnél. Itt van egy másik helységünk, ahol ez a hagyma előkészítés és a dísztelés, ez is teljesen normális, hát mondjam úgy, hogy otthoni körülmények között egy argászkályhán történik. Sokkal könnyebb lett volna nekünk, hogy egy olajsütőbe készítsük a hagymát, ezt kipróbáltuk, fehér hagymáról van szó, de az olajsütőben sok gyorsabban elkészül, de nem olyan, mint az a kavargatott, rendesen, lassan, szépen üvegesre pirított hagyma. És pont ezért annál vagyunk, hogy úgy, mint otthon. Tehát kihagytuk az olajsütőt. Ugyanebben a helységben még van egy pár apró gép, tehát az, amivel szeletelik a vágott káposztát. Ezért mondom, hogy manufaktúra, mert ezt nem lehet gyárnak nevezni, holott a megnyitókor ezt mondták, hogy káposzta gyár készül Gyergyószent Miklóson. Na most pont ez nem gyár. Innen a tálcára rakott káposztákat átvisszük a hölgyek a töltött káposzta készítéshez, ez egy másik helység. Addig még ugyanebből a helységből nyílnak a két alapanyag raktár, az őrölt hús és a többi kellék, ami belejön a káposztába, úgy azok itt jönnek be. A lapik, amint láthatóak azokban a tálcákban,
utaznak át az egyik helységről a másikba. Töltött káposztába járó hús az itt készül, tehát itt készül, itt vegyül inkább, mint hogy készülne. Ide belekerül az őrölt hús, ami abból a raktárból jön, a rizs, a fűszerek. Ezeknek a miensége és a mennyisége az, ami meghatározza a masszát, és valahol az egész általunk készített káposzta jellegét. Ez az a beltartalom, amit magunkénak tartunk, és ez tényleg egy hosszú tapasztalat után, és egy hosszú évek alatt kidolgozott csoportosítás. Tehát itt benne van gondolom, hogy a dédnagymama lelke is, ugyanúgy a felesége még, meg a család többi tagjai, akik próbáltak ezen ilyent-olyant javítani. Rontani sikerült, de kijavítottuk. Tehát fontos a piros paprika, ezek ismételem, hogy a lehető legjobb minőségűek. A piros paprika, a bors, só, a csombor és a kapor. Nagyjából ez jár véleményünk szerint ebben a masszába. Na most az, hogy miből mennyit teszünk, azt nem mondom el. Az elkészítési folyamat az, ugye amint látható, az kézzel készül, és hát attól mindenképpen mi ezt hagyományos terméknek tartjuk, és a Székely termék védjegyet is ezáltal kapta meg, mert attól függetlenül, hogy úgy tűnik, hogy ez egy ipari termelés, de mégse az, mert amint látszik, az kimondottan kézzel készül, és minden úgy, mint akár szerintem 100 vagy 200 évvel ezelőtt. Itt van egy mérleg például, az ilyen azért van, hogy ameddig a hölgyek, asszonyok beállítsák úgy magukat, hogy körülbelül mégis a töltelékek egyformák legyenek, addig néha-néha, amikor úgy érzik, hogy talán kicsi, talán nagy, akkor egy ilyen kontrollból rádobja. Nincs szabály, tehát nem lehet tökéletesen egyformán csinálni töltött káposztát, de tehát a tölteléket, Isten igazából olyan, úgy van behatárolva, hogy olyan 80 g körül plusz-minusz van a töltelék. Ez ebben a nagyságban mutatós, szép, se nem kicsi, se nem nagy. Tehát ez kéne legyen a mi nagyságunk, tehát ami minket, a székelyföldi töltött káposztát jellemzi. Amikor elkészülnek a töltelékek, akkor azokból a tálakból ilyen 99 literes ilyen magos lábasokba rakódik bele. Ennek is megvan egy-két apró titka, hogy kell belerakni, hogy az megőrizze az állagát, hogy olyan maradjon, ne legyen nagyobb, ne tudjon szétmenni, ne legyen túl zsúfolt se, hogy ilyen kemény maradjon. Na de ez megint a tapasztalat által sikerült így összeállítani, hogy most már ez jó. Olyan 6-700 töltelék van, ezeken a kerekes székeken tudjuk szállítani, olyan közel 80 kg, és amikor elkészült, ez akkor vágott káposztával lefödődik, és bekerül a főzőbe. Jó.
Na, hát akkor ugye ezt a fazakat ezennel befödjük. Ez, úgymond a munka végére ért a mai napra. Az uniós előírások kérik, hogy bizonyíthatóan bármikor tudjuk bemutatni azt, hogy a disznóhúsból készült termék igenis fő. Na most egy kicsit olyan furcsa volt számunkra is, hogy az egész technológia, meg amit leírtunk és amit elfogadtak, tehát ilyen licencet adtak a termelésre, abban normálisan van írva, hogy legkevesebb 3 órát van a termék 97 fokon. Na de hát ez nem elég, hanem kellett venni egy ilyen majdhogy nem 1000 eurós akármit, ami igenis ezt regisztrálja, és számítógépre tesszük, meg bármikor a napra készen vezetett minden paramétereket ki lehet venni. Tehát ha egyik termékkel bármilyen gond van, akkor azon vannak megfelelő kódok, azt leolvassák, és vissza tudunk jönni el odáig, hogy igenis hánykor tettük oda a káposztát főzni, ki készítette, mely 2 személy, mikor hozták ide. Tehát ez az, amit nagymamáik nem figyeltek, de attól lehet, hogy pont ilyen, ha nem jobb káposztát készítettek. Amint a képsorokon is látszik, a csomagolás az így történik, hogy a megfőtt káposztát ebből a 99 literes fazakból ilyen műanyag dobozokba rakjuk. Ebbe általánosan 8-9 töltelék megy, meg a hozzávaló vágott. 850 g a terméknek a nettó súlya, azt egy ilyen kicsit könnyítve, hogy amikor eléri azt a súlyt, akkor ez a mérleg elkezd sípolni. Utána lefödődik, a doboznak a födése az egy ilyen rápattintással megy, van egy, hát ezt ilyen zárnak mondják, hogy érintetlen akkora doboz, hogyha ez itt a helyén van, ha valaki ki akarja bontani, akkor ezt le kell szakítsa. És tehát egy ilyen minőségi garanciát ad az, hogy igenis érintetlen a doboz. Az, amelyik esetleg itt hibás, azt meg ajánlom, hogy ne vásárolják meg, ha olyan találnak, mert az hát lehet, hogy csak sérül, de lehet, hogy fel is bontották. Ami után ugye a megfelelő mennyiségű káposzta, tehát ami a fazékban felcsomagolódik, akkor így felrakódik erre, így becsúsztatódik ebbe az állványzatba. Ez gyakorlatilag egy polc, ami megtartja a dobozok közötti távolságot ahhoz, hogy a hűtés az minél hamarabb és minél gyorsabban megtörténjen. És miután ugye ez a szekér, jelen pillanatban nem vagyunk a munkának annak a fázisánál, ez mikor megtelik, akkor betaszítódik ebbe a kis kamrába. Ez egy gyors fagyasztó, sokkoló, itt majd, hogy nem, tehát ilyen -40 fokon elég nagy levegő mozgás mellett egy pár óra alatt eléri a -18 fokot, és miután beletettük ezt a 12 darabot, akkor lezárjuk. Gyors mozdulattal, és akkor egy 12-s, tucatos doboz székelyföldi töltött káposzta már is útra készen van a raktár fele. Hogy -18 fokos hőmérsékletű raktár, ebbe tároljuk. Gyakorlatilag ezt be lehet jönni, meg lehet nézni. Ez így néz ki. Így röviden. Itt eltesszük, itt vannak a megfelelő sorba, szépen berakva a termékeink. Tehát gyakorlatilag ennyi a tölteléknek az útja itt ebbe a manufaktúrába. Ez volt a termelés, innen egy rövid fázis gyakorlatilag az, amikor eladjuk. Itt van a hűtőkamrának a kijárati oldala, gyakorlatilag ott csak beviszünk, és
amikor a kuncsaftok jönnek, akkor itt vesszük ki, ott van az irodánk, ott van egy kis ablak, amivel kommunikál az eladásos ügynök a benti raktárossal, és hát itt az a célunk, szándékunk, és a reményünk, hogy minél több székelyföldi töltött káposzta hagyja el ezt az ajtót, és akkor érdemes volt. Az anyagi vonzaton kívül elsősorban egy értéket szeretnénk adni, holott lehet, hogy soknak úgy tűnik, hogy hát miféle az, hogy töltött káposzta érték. Hát mi úgy tartjuk, hogy értéket tud képviselni, és ennek a fogyasztásához mindenkinek jó étvágyat kívánunk, és aki teheti, kóstolja meg. Tehát az ajánlásunk emellett termék mellé az, hogy székelyföldi töltött káposzta az ünnepnapokra, a mindennapokra. Tehát, hogyha egy vendég jön a házhoz, akkor nagyon könnyen tudják a háziasszonyok előállítani a mély hűtőből ezt a káposztát, és én azt szeretném, hogyha büszkén vallanák, hogy azt ők csinálták. Tehát ennél nagyobb dicséret a terméknek szerintem nem kellene, mint hogy a megérkezett, messzeföldről érkezett vendégnek azt mondja, hogy így a dobozt eldobják, ezt én készítettem, tessék, egyétek jó étvággyal, és akkor a megelégedettségünk az maximális tud lenni. A régi, jól bevált recept szerint kézzel készített töltött káposzta a székely ember dicséri, aki ragaszkodik ahhoz, amit a nagyszüleitől, dédszüleitől tanult. Halad a mai korral, és környezetét az előírásoknak megfelelően alakítja. Mindent megtesz azért, hogy a székelyföldi töltött káposzta formája és íze ne változzon, minél több család asztalán ott legyen az ünnepnapokon és a mindennapokon.